ki a lovat. Te vagy az, drágám? Azt hittem, hogy ma már... Eltévesztették a házat. Nem, nem. Te vagy az, aki téved. Kik maguk? Étel, pénz és egy kis játék. Mi volt ez? Azt hiszed, kikezdhetsz fel? Igazi vadmacska vagy, mi? Ezt ne! Dobd el a pisztolyt, kisanyám! Anthony Stephen, Németh Kristóf. Akit Django-nak hívtak. Streza. Fényképezte Marcello Mascotti. Zene Piero Umiliani. Rendezte Edward G. Müller. Hé, te! Hogy verjem bele a fejedbe, hogy ne hord ide azt a szemetet? Mióta te megjelentél? Az egész környék egy nagy szemétdomb. Szemétdombot mondtál, mi? Azt! Akkor jöhet a takarítás, Pákó! Te hiéna, te ezer röhögsz, hát én nem! Célozni, majd megmutatnám. Ha
Üdv, La Puertában idegen. Te aztán kipurcantál, mi? Ja. Földrengés volt itt? Vagy tornádó? Mi történt? Banditák voltak. Csak egy becsületes férfi maradt. Én, mint láthatod. Mexikóiak? Amerikaiak, mexikóiak. Mi pont a határon vagyunk idegen. Az egyik szemét elmegy, a másik már jön is. Én vagyok itt az egyetlen rendes ember. Meg a pap, aki ott van, az én csehomban. Hé, hey, amigo! Te, te, fekete kalapos! Mit keresel La Puertában, mister? Ki ez itt, és miért nem a saját dolgával törődik? De hisz pont azt teszem! Megint kezdi! Fuss te is, fuss! Ez igen! Egy ilyen dobás megér egy maréknyi dollárt is! Örülök, hogy tetszik neked a városunk! Most aztán megmutatjuk nekik! Nézd csak meg ezt! Már is! Láttad már ezt az embert? Persze, ismerem. Tudod, hol találom? Erre felé lóg valahol. Hol van a kocsma? Szomjahalak! Dabd azt a nyerget és gyere utánunk! Szomjas vagy, mi? Már borzik a vesét! Ha jól viselkedsz, az idegen meghív egy italra. Na gyerünk, emeld a segged! Emeld már! Igyekeznünk kell, különben elszalasztod, akit keresek. Úgy látom, a barátunk nem bírja a nyerget. Az biztos. Hé, ha inni akarsz, jobb lesz, ha felkelsz és úgy teszel, mintha igazi férfi lennél. Szóval, ahogy mondtam, mindenféle banditák vonulnak át itt. La Puerta, amolyan búvóhely az egész város az övék. Csak én maradtam, a feleségem, na meg a lányok, de ők tisztességesek. Én etetem, megitatom őket. Sose fizetnek érte, de mit tehetnék? Ott az a férfi, akit keresel idegen. Azt hiszem, elkéstél. Nem hittem volna, az eljárás csak 10 perce kezdődött. Eljárás? Igen az, a fő kolompos, az a Jeff, így nevezi, amikor akasztanak. A múlt héten is 5-öt akasztottak. Nem emberek ezek, hanem állatok, akiket megszállt az ördög. Gyerünk, menjünk a kocsmába! Az italra a vendégem van! Na, gyere, idegen! Gyerünk, a viszki majd megvigasztal minket! Bújj csak be! Öblítsd le a torkod! Te hová mész, Lola? Az az én dolgom. Tegnap kinyúvaszlak téged is, meg őt is. A nők csak tönkre tesznek. Mit keresel itt? Azt mondtam, foglalkozz a szobákkal odafenn. Lola mondta, hogy jöjjek csak le ide. Há, igen? Itt én és csak is én adhatok ki utasításokat. Holnap visszamész a faludba. Hogy vigyázzak rád, ha nem teszed, amit mondok? Mi az ördögöt művelsz? Kitöltöm az italokat, neked meg az úrnak.
maradj a szobádba, és ki ne mozdulj! Gyerünk, menj már! Így el, barátom! Jót fog tenni. Azt mondtam, lódulj innen, nem hallod? Abból, hogy az a hirdetmény nálad volt, azt gyanítom, hogy te fejvadász vagy. Na is, ha igen. Akkor bizony sajnálom, hogy nem találtad meg az előbb azt a szegény ördögöt. Fellógatni valakit nem éppen szép cselekedet. Kötél vagy golyó, a vége ugyanaz. Nem, dehogy is. Nagy a különbség. Az indiánok szerint, ha valaki meghal, a lélek a száján át távozik. De a kötél alól nem tud kibújni. Ne aggódj. Biztosan talál majd másik kijáratot. Nem szeretném kipróbálni. Hé, barát! Bújjon elő és szóljon néhány szót az elítélthez. Mozgás! Ne menjen oda. Ha a mennybe küldi a lelkét, nekem semmi kedvem oda kerülni. Pedig nagyon jó ember vagyok, jogom van oda jutni. Az úr megmondta, hogy nem csak a jók, de a bűnösök is bejuthatnak a mennybe. Egy pillanat, atyám. Mit akarsz, fiam? Nos, be kell vallanom, hogy nem értek a Bibliához. De azt tudom, hogy a mi úrunk még mást is mondott. Igen. Különösek az Isten útjai. Reméljük, hamar vége lesz. Egy pillanat! Intézik szabályosan. Itt jön Isten képviselője. Minek az a csúha esélye? Fogd ezt, fiam, gyújts gyertyát a bűnös lélekért. Látod, segítünk, hogy megtisztítsd a lelked. Menj a pokolba. Csak utánad, Carranza. El ne felejtsd meg gyújtani. Bátorság, fiam. Térj meg, és bűneid meg. Majd már abba, ott a lókötő, akit gyóntatnod kell. Gyerünk! Enk, ide hozzám! Az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Ne fárassza magát, atyám. Bátorság, fiam, vald meg bűneidet. Á, hónapokig tartana, de csak néhány percem van. A barátaim már nagyon türelmetlenek. De így a lelked nem készül fel az útra, fiam. Gyónás nélkül nem juthatsz a paradicsomba. Rajtam már nem segíthet. Kivéve, ha fegyvert is hozott pádre. Rossz előérzetem van, beszélnünk kell. Szólj a barátnak, hogy igyekezzem. Megyek, eleget húzta az időt. Pákó összeszedett egy nagyon furcsa férfit. Ezért nem kell aggódnod. A közelmúltban elég sok furcsa szerzet járt erre. Csak megijedtem, hogy talán felbérelte. Hogy megöljön minket, úgy érted? Az persze, nincs kizárva. De már ön is valaki. Az a drága férjed. Gyorsan, eredj már innen. Imádkozzunk, fiam, az úr megsegít. Gondolja, hogy lepottyant egy puskát? Nem, az égből nem. De vannak képviselői itt lent is, bizonyosan. Csak hinned kell. Hiszek, atyám. Hogy ne hinnék? Csistekés hallok, mi lehet? Mit? Szalonnás tojás a tűzön? Trépás kedvedben vagy, inkább mintha egy kígyó sziszegne. Nekem aztán mindegy, de szalonnás tojás. Egy nyavaját, egy dinamit gyújtó zsinórja. Tényleg, igaza van, ez egy gyújtó zsinór. Egyetértek, gyújtó zsinór. Gyújtó zsinór! Gyújtó zsinór! Először is
vissza! Emberrelő! Gyerünk! Lóra mindenki! Utána! Mozgás! Hová lett a barát? Lehet állasztasszát! Keresd meg! Hozassátok fel őt a várost! Mi van, te a meghívása vártok? Keressétek! Itt. Én erre megyek, te kerülj arra felé! Ribárt, ugodj le ide! Fondírozhat. Tony! Ez Tony! Nem a barát! Mikor érek már oda? Felszívódott. Csak egy barát, egy nyavajás barát, és huszon se kaparjátok elő. Hozzátok ide nekem élve vagy holtan! Élve vagy holtan! Világos? Gyerünk! Csak a kocsmát keresem. Rajta! Kudorsatok át mindent! Hordó gyújtózsinórral, és már is beijedtetek? Azóta már ki tudja, hol járhat. Keressétek tovább, és ne dőljetek be minden úrcska trükktek. Rosszul vagyok a hülyeségetektől. Thank you.
Hogy nézett ki az az idegen? Láttad őt? Ha láttam volna, nem téged kérdeznének. Te úcskolocsó! Titeket. Talán megy egy kis vérembe az üres fejetekbe. De a harangok miatt most megúszátok! Hé, gyere csak! Hol van már az a kocsma? Ide cipelted a nyergemet. Kösz, nagyon kedves vagy. Hú, ez forró. Tedd le oda. Na, mi van már? Gyerünk, várjatok már ki, nem hallod! Nézd már azokat a fickókat! Mit csinálnak ott? Na, vágd már el, hát! Kíváncsi vagyok, hogy kit akarnak megölni. Csak be vannak rúgva. Csúf dolog, nem igaz? Ráadásul ilyen korán. Nem baj, így kerek a világ. Én is innék valamit. Csak az a bökkenő, hogy... Nem emlékszem, hol van a kocsma. Tudom, milyen érzés. Remek egy város ez. Ezek ránk tüzelnek. Mi lesz már, igyekez? Hé, mister, ezek lőnek. Ettől majd kihúzanodnak. Hé, mister! Hová mész? Keresek egy kocsmát. Gyia! Ott megy! Gyerünk, lóra mindenki! Mi a felére vártok még? Gyerünk, gyerünk! Tartsd erősen! Elég, nyomás! Nesze. Gracias. Tölts egy kis kávét a főnöknek is. Carranza! Carranza! Ébresztő, itt a kávé. Gracias. Hé, Pedro, mi ez a moslék kávé helyett? Az a lényeg, hogy jó forró legyen. A végén kimarja a gyomrom. Hé, dobd csak ide az üveget, és készüljetek az indulásra. Madre de Dios! Amigo, mi történt veled? Örülök, hogy megúsztad, mert így megköszönhetem.
Hé, hey, companyéros! Ez az a fickó, aki megmentette Karanszát. Hé! Hey, mondd csak, mi szél hozott? Búvóhelyet keresel? Jöttem, hogy megöljek egy Karansza nevű fickót. Úgy érted? Engem? Ez a tervem, amigo, igen. Értem már. A vérdíj kellene. Így áll egyet, barátom. Világos. A vérdíjat nem kaptad volna meg, ha engem felakasztanak. De nincs semmi esélyed. Látod? Veszélyes ám a tűzzel játszani, amigo. Csak hogy én nem félek. Figyelj, amigo, remélem nem lősz fegyvertelen emberre. Talán nem. Még nem tudod a nevem. Én vagyok Django. Te vagy Django? Akkor nem a vérdíj miatt jöttél. Engem nem érdekel a vérdíj. De tudom, hogy tagja voltál egy csapatnak. Annak a négyes bandának, Karansza, amelyik egy évvel ezelőtt kirabolta a házam és megölte a feleségem. Hallgass meg, Django! Tessék, hallgatom, amit mondasz. Nem voltam ott. Nem voltam velük akkor. Esküszöm a Madonnára. Te hiszel a Madonnában, ugye? Hiszek neked, Karansza. Tudom, hogy igazat mondasz, és nem voltál ott akkor éjjel. Tudod? Tudom. A feleségemet március 18-án éjjel ölték meg. Szerencsére találtam egy cikket, ami szerint te csak 20-án szöktél meg a börtönből. Szóval nem lehettél ott. Mutasd a papírt, amigo. Így van. Akkor mit akarsz tőlem? A többiek nevét. És hogy hol találom meg őket? Vicces, hogy kérded. Fogalmam sincs, amigo. Jó régen szétváltunk. De azért emlékszel a nevükre, nem igaz? Hát... A szívességet viszonozni kell, amigo. Az egyik az üzletet irányítja, bizonyos Gomez. Milyen üzlet? Rablás, gyilkosság, vagy... Krumplit árulnak? Nem, amigo, dehogy. Tiszta dolog, fegyvercsempészet. Ez a Gomez $4000 fizetne nekem 100 Winchesterért. De mit tegyek, ha ez a Jeff, io de puta, megszabadított a szajrétól? Nem érdekel a nyavajgásod. Hol van Gomez? De ez fontos. Csak a fegyverek vezetnek el Gomezhez. Ő az egyik legmagasabb rangú tiszt Mexikóban. És sok pénzért továbbadja a fegyvereket a kormánynak. Dehogy is. Eladja a forradalmároknak. Mennyi kell, hogy visszakerülj az üzletbe? Egy pár ezres. Tűrhető. Bízd csak rám. Hogy szerzed meg? Felveszem a vérdíjad, amigo. Te mocskos gringó disznó! Ajándékot hoztam, sheriff. 8, 9, 10. Tessék. Ne verd el azonnal. Mire várjak vele, sheriff? Holnapra tán halott leszek. Gringo! Te csak ne reménykedj! Még ma meghalsz. Akarsz fogadni? Szé, akár az életembe is. Az már egy fityinges hér, Karansza. Vagy elfeledted, hogy a börtönben két őrt is megöltél szökés közben? Majd emlékeztetek rá a tárgyalásról. Adios! Én megyek! Gyerünk, fel a kezekkel!
Nem hallod, Gringo? Fel a kezekkel! Magával nincs bajom, sheriff. A munkáját végzi. De a bőrödet viszont nagyon szívesen kiukasztanám, Django. De a lövés nagy zaj csapna. Csak nyugi! Most pedig számoljon el 100-ig, mielőtt kidugja az orrát a szabadba. Méghozzá lassan. Ő az ennyi. Ezt nem kellett volna. Élve vagy holtan végül is mindegy, igaz? Már tűz a nap. Mi van? El kell indulnunk. Rendben. Öreg vagy már az ilyesmihez, mi? Figyelj, amigo. Jó de puta. Muszáj volt neked ekkorát ütni? Persze. Különben nem hiszik el. Ne feledd a közönséget. Na és a seggberúgás? Hát az igazán művészinek sikerült. Az a fickó, aki a fegyvert árulja. Ki? Thompson? Igen. Jó ismerősöd? Megbízható? Szé. Jól ismerem. Nagyon gazdag ember. De ez nem volt mindig így. Tudod, valaha együtt toltuk a szekeret, de barátok maradtunk. Vámosz! Rendben, de előbb pakold le a zsákokat. Egyedül? Te vagy itt az erő. Én csak... Nos, kedves uram, ez jó lehet így másnak, de én idealista vagyok. Carranza barátom tanúsíthatja. Hogyne, úgy van. Ezek szerint megkötöttük az üzletet. A fegyvereladás olyan üzlet, mint más. Csak éppen szerencsénkre több hasznot hoz. Sok dolog van, ami pénzbe kerül. A jó étel, a viszki, a nők. Ugye, Conchita? Májom. Legyenek a vendégeim egy darabig. Köszönjük a meghívást. Néhány nap pihenés igen csábító. De azt hiszem, mégis jobb, ha megyünk. Nos, megértem. Talán legközelebb.
A fegyverek már a kocsin vannak. Az emberei most rakodják fel. Igen, mindjárt indulhatnak. És ne feledjék, ha egy hónap múlva visszanéznek, új készleteim is lesznek. Tervezem, hogy gépfegyverekkel bővítsem a kínálatot. Adjuk az üzletet. Van egy jó történetem, ami érdekelni fog Karansa. Nem régen egy jósnőnél jártam, aki azt mondta, hogy egy asszony okozza majd a vesztem. Persze kinevettem, nem hiszek az ilyesmikben. És ön, kedves barátom? Bocsánat, uram. A ládákat felpakoltuk. Minden készen áll. A legjobbakat önnek, és neked is, mi amigo. Gracias. Szóval kísérd el őket. Egy hónap múlva várom, barátom. Adios. Csak ön után, uram. Ilyen barát mellett nem kellenek ellenségek. Másik kiáratot kell keresnünk. Gyere erre! Az udvarra visz! Townsend! Miért nem jössz le hozzá? Kifelé! Jobb, ha szétválunk, Karansa. De miért? Menj már! Én vagyok a te őrangyalod. Na, keressük meg Tomzont, aztán gyerünk. Rendben van, de akkor a pénzünket is visszavesszük, igaz? Ne. Kit érdekel a pénz, Karansa? Elkapjuk Tomzont, aztán elviszük a fegyvereket. Ott van! Ez volt a legrosszabb lövés, amit valaha láttam. Vak vagy? Neked kell végezni vele, amigo. Tomzon az egyik, akit keresel.
Ezzel nincs vége. Kérlek, ne tedd ezt. Egyezzünk meg. Visszaadom a pénzt és még 100 puskát is. Gazdaggá tehetlek. Társak leszünk, rendben? Társak, és millióink lesznek. Megígérem, Django. Ne fárazd magad. Emlékszel rá? A feleségem volt. Ezért öllek meg, Thompson. Karánsza! Hiszen... Karánsza, mi volt ez? Hát, úgy láttam, a fegyveréért nyúlt, amigo. Nem figyeltél eléggé. Megölhetett volna. Ő az enyém volt, Karánsza. Te már eltaláltad. A barátok mindent megosztanak. Gyere! Nézzük meg a fegyvereket és induljunk. Befelé. Hé, Thompson! Thompson! Merítsétek ki, hogy hol van! Jeff. Az a rühös kutya, Jeff O'Connor. A háború óta nem láttam ennyi hullát. Thompson, nem izgat, de ha nem lesznek meg a fegyverek, rosszul járunk. Hé, Jeff! Ide! Ó! Ez szerint nincs több szállítás. Hé, Jeff! A fegyverek a kocsiban! Mind megvan! 10-12 láda! Annyi lehet! Már is megyek! Pontosan ezt akartuk. És még fizetni se kell. Ez ám a szerencse. Rosszul számolsz, Hank. Ez legalább 20 láda. Rajta fogjatok be néhány lovat a kocsi elé. Indulás! Hé, hey, Hank. Meglátod, hogy a felkelők szép kis summát fizetnek majd érte. Gazdagok leszünk! Mozgál! Gyerünk, indítsátok el a kocsit! Nyomás! Na, barátocskám, most add elő, hogy akarod visszaszerezni a fegyvereinket. Én úgy látom, hogy minden golyónkat fölöslegesen pazaroltuk el. Nézd bele a ládákba, Ted! Nos? Üresek! Ülj lóra, már is indulunk. Tűnjünk el innen. Mindjárt elkészülünk. Eszedbe jutott valami? Karánsza, fogd be, ezek még meghallják. Igazad van. Jól van, indítsátok a kocsit! Tehetünk! Elmennek. Most mit teszünk, Django? Rágyújtunk, Karánsza. Milyen szomorú a magány. Én innék valamit. Oda bent nincs senki. Miért nem ennénk? De csak ha fizetsz. Szent Makrilla, hát te vagy az! Személyesen, Paco. Buenas tardes, Paco. Buenas. Annyi minden történt azóta. Romba dőlt az életem. Az én Lolám megszökött Jeff-fel. Ehhez semmi közünk, tudod, hol bujkál, Jeff? Itt van ő is a városban. Most is biztosan az én Lolámmal hegyeg. Mondd csak.
Ugye visszahozzátok őt nekem? Ugye egy kocsival jöttek meg tegnap? Igen. Tudod, hol a kocsi? Igen, gyere, megmutatom. Gyerünk, gyerünk! Üres az utca! Csak utánam, uraim! Legszívesebben a saját kezemmel folytanám meg azt a fickót. Egy nap meg is teszem. Gyertek! A kocsi a pajtában van, ott bent. Abban a házban Jeff és Lola. A többiek meg mellettük. Vigyél nekik kávét. Na, még mit nem? Ezek ellopták a feleségemet, és meg én vigyek nekik kávét, mi? Fontold csak meg. Jó, megfontolom. Mi menjünk Jeffhez. Ide nézzetek! Paco hozott egy kis kávét. Mit vagyok, uraim? Mit vagyok? Egész rendes fiszkó vagy. Hoztam mindenkinek egy kis kávét. Önts nekem is, Paco. Tessék. Csak nem raboltál ki egy szállítmányt. Adj a csókot, Paco. Nincs benne cukor, ez ihatatlan. Ja, a cukor elfogyott. Hé, Paco. Hogy van a asszonykád? Igen, csaparod a szóval. Legyünk jó barátok, jó? Mikkel barátkoznék a feleségeddel? Cukor nélkül is. Beszélj meg, Jeff. Jó film ez a Paco. Ha? Mi? Nem is rossz. Töcs még egy kicsit, Paco. Adhatok kávét, hely? Cukor nélkül nem megy. Ha nem volna ilyen keserű, nem kéne vele annyi cukor. Ez meg lehet. Még egy kicsit. Második. Jó. És velünk mi lesz? Egy perc, hozom a következőt. Addig mi itt elalszunk. Körülnézek odakint. Hát igen. Ügyelj Pakóra. Meg lesz. Na, mit szólsz hozzá? Ja. Igazad van, Paco? Ez az olyan, mint egy szomjas teve, nem? Pont olyan. Na, hozok látom, még. Kezd megjönni az eszed, ezt megünnepeljük. Szerencse, mi a baj, kávéval köszöntünk fel. Hé, fiúk, baj van odakint, valami nem stimmel. Gyerünk kifelé. Hozok már! Yeah!
el a nyakam! Elmegyek ezért keresztül őnek, mint egy kutyát hegyesben! Erre, idióták! Már megint hova ez a fele? Erre! Jövök, Henk! Jeff! Hoppá be! Csinálj már valamit! Lőjetek, hígagyúak! Ne hagyjátok őket megszökni! A rohadt életben még ennyit se tudtak! Itt vagyok, Henk, de nem találtam őket. Barmok. Á, ön az, szenyor. Miért nem pihen? Hogy van, Carranza? Hamar felépül. Nem mély a sebb, kialusszánkát. Szerintem holnap már fel tud ülni a lóra. Ezt nem kétlem. Carranza barátunk szívós természet. Nem is beszélve a gondos ápolásról. Miért nem megy aludni? Én maradok még kicsit. Menjen csak. Tudja, uram, lehet, hogy a seb komolyabb, mint amilyennek látszik. Nos, úgy értem, talán jobb lenne, ha itt maradnánk egy kicsit. Majd még meggondolom, igen. Jó hét. Csalódtam benned, gringo. Valóban? Na, az a lány bolondul, érted? Nem esik meg rajta a szíved? Miért nem alszol inkább? Túl meleg van, nincs kedvem aludni. Jó, akkor beszélgessünk kicsit. Ez az ügy Gomezzel csak rám tartozik. Miért kockáztattál te is? Jobb, ha egyedül járok utána. Nem gondolod? Na és mi lesz a pénzzel? Félsz, hogy meglépek a haszonnal? Igen. Nem. Bízom benned, csak hogy senki se tud olyan sokat Gomezról, mint én. Én eleget tudok. Tényleg? Aha. De szívesen megyek, barátok vagyunk, vagy nem? Igen. Mi ránk? Ahogy akarod. Megtiszteltetés, hogy velünk vagy idegen. Igen? Az a személy Jeff jól megkapta a leckét. Ah. Ezt hiszem, Lola is meghúzza magát egy ideig. Csak azt nem értem, miért közösködsz Carranzával. Ő gonosz! Ja, tudom. Hidd el, hogy összejátszik Jeff-fel. De téged nem csak a fegyverek érdekelnek, ugye? Mhm. És annak köze van Jeffhez is? Aha. Tudsz valamit, amit én nem? Menj innen! Az orrodat sem mert kidugni. Thank you.
vársz? Segíts neki, hisz a barátod, nem? Hogyne, igazad van. De csak a barátom és nem a szerelmem. Fülej csak, már nem tüzelnek. Lehet, hogy megölték. Fel a kezekkel! És most lassan gyere ki! Fordulj meg! Elég! Hé, fiúk, elkaptam! Végre! Vigyük el Jeffhez! Mozgás! Indulj előre! Ines, hova akarsz menni? Ostobatyúk! Mit tehetnél te? Tűzes a kicsike, Pákó. Na, akkor is oda Már megyek! Már pedig itt maradsz! Johnny, menj, nézd körül! A kocsi ott van, Hank. Az jó. Egyelőre hagyjuk. Keresünk tovább. Ha a kocsi itt van, ők is erre lesznek. A bíróság ítélt, meg kell halnod. De kapsz egy kis haladékot, amigo. Előbb meg kell mondanod, hol a kocsi. Aztán meg azt, hol van Django. Most aztán benne vagy a pácban, Pákó. Miért nem maradtál a kocsmapultnál? Én sosem ártottam neked, te is tudod. Arról nem tehetek, hogy Lola egy igazi férfit akart magának. Te meg rögtön bérgyilkost hívtál, ami nem éppen baráti gesztus. Halálra ítéltetek? Halálra? Nem, amigo. Lehetőséget adunk, hogy védd magad. Ezzel visszaszerzed a becsületed, és megjegyezheted, hogy kell viselkedni egy életre. Tessék. Én még sosem lőttem. Most leckét vehetsz egy mestertől. De én nem akarok. Hank. Már pedig megtanulod. Akár akarod, akár nem. Semmiség. Táguljatok. Gyerünk, vedd fel! Vedd fel és célozz rá. Ne félj, az én lövésem halálos lesz. Tudod mit? Kapsz egy esélyt. Elteszem a pisztolyt. És hátat fordítok neked. Most vedd fel a pisztolyot. Rajta! Kérlek, Jeff! Vedd már fel! Még soha nem lőttem. Vedd fel a pisztolyt! Ne, Jeff, kérlek, ne! Utolsó esélyed!
Itt megállunk. Nóra! Buenas dias, señor. Ön Gomez őrnagy? Bocsássa meg a bizalmatlanságom, de hol van az ismerősöm? Carranza bandájára gondol? Nem tudott jönni. Kellemetlensége támadt egy golyóval, és pár napig gyengélkedik. Megbízott, hogy hozzam el az árut. Muy bien. Előbb a pénzt, a többit aztán. Csak ellenőrizném, hogy... Előbb a pénzt, őrnagy. Rendben, señor. Általában fordítva intézem. De mivel ön kell lesz a társa, hát megteszem. Parancsoljon. Várjon, mi ez a papír? Készpénz kell. Mintha az lenne, csak bemutatja a parancsnoknak Veracruzban, és ő kifizeti. A szállítmány a sereggé, és ők fizetnek, señor. Jobban örültem volna, hogyha dollárban fizet. Ez az utasítás. Uh-huh. Szivart, őrnagy? Nem, köszönöm. Gondolom felismeri a képet. Egy éve volt. Ön téved? Még sosem láttam ezt a lányt. És nem is dohányzom.
Fogd. Látom, tudod, mit akarsz. Kiirtotta a Diaz elit szakaszát. Gondolom, a fegyverekért jöttél, nem beszélsz. Igen, a fegyverekért. És valami másért is. Ne feledjük el a pénzt. Vagyis a kötelezvényt. Mihez kezdjük a kötelezvénnyel? Hank! Igenis? Menj csak és ellenőrizd Gomez csizmáját. Ezt meg zavard oda a barátja mellé. Hogy alakultak a dolgok? Igazán élveztem. Jó lesz, ha gyorsan jár az eszed. Jeff, mi a szándékod velünk? Kipróbálom rajtatok a fegyvereket, hogy biztosan jók-e. Ne ilyen közel. Remélem, Thompson fegyverei bevetésre készek. Ide figyelj, Jeff! Mi van, Carranza? Berezeltél? Jobb lesz, ha imádkozol. Már megtettem, te gané. Akkor nincs mire várni. Készen áll a lelketek? Carranza barátja. Carranza. Megint a barátja. Carranza. Carranza barátja. Carranza, te rohadék! Tönkretetted a puskákat! Nem, nem én voltam. Beszélj, mit csináltál velük, te szemét? Sajnálom, de ezek a puskák teljesen használhatatlanok. Tudod, nincs bennük ütőszeg. Én vettem ki. És hol vannak? Más helyen. Na jó. Majd te elvezetsz oda, amigo. Hank! Induljatok a kocsival! Már is, Jeff! Tegyétek vissza a ponyvát, és mehetünk! Mikor érünk már azokhoz az átkozott ütőszegekhez? Hamarosan. Remélem, tudod, hová megyünk. Ha nem tévedek, akkor ezen az úton nyílegyenesen a városba érkezünk. Igen. Megbolondultál? Azt mondják, Diaz katonái ott állomásoznak. Tudom. Mi van, talán a barátja vagy? Bármikor belefuthatunk egy előőrsbe. Így van. Előre! Mozogjatok! Tűnjük innen! Mozgás! Gyerünk! Indulás!
Hey, szólhattál volna. Persze, de meglepetést akartam szerezni neked. Sikerült, barátom, sikerült. Még egy ilyen meglepetés, és kinyúlok. Menj tovább, különben elkapnak. Mi lesz a fegyverekkel? Azzal ne törődj, csak menj! Gyere erre! Oldozz ki. Hogy? A fogaddal. Á, jó. Nem is olyan könnyű visszaszerezni a pénzt. Engem nem izgat. Megkaptam, ami kellett. Gomezt. Ki a harmadik? Majd megmondom, de előbb oldozz ki. Én is megtettem, amigo. Majd akkor, ha megmondod, ki volt, addig nem. Hé, hey, hová mész? Volna szíved itt magamra hagyni, amigo? A nevét, Carranza. Jeff. Hogy? Örgyem, Carranza. Csak azt akarod, hogy segítsek visszaszerezni a fegyvereket. Nem, hallgass meg, amigo. Sose hazudtam neked. Az egyik Thompson volt, a másik Gomez, és a harmadik Jeff. Hidd el, ez az igazság. Jeff mesélte nekem az egészet. Oldozz ki, amigo. Hallod? Rendben. Tiéd lesz a fegyver és a pénz. Az enyém Jeff. Menjünk. Hé, hey, mostantól futni fogunk. Jött Ibanez barátunk. Nézzétek, mivel érkezett. Egy újfajta zörgő masinával. Még ló megbízható. Remélem, minden úgy van, ahogyan megbeszéltük. Persze. Ezúttal meggazdagszunk. Na, menjünk oda! Isten hozta a szenyor Ibanez. Örülök, hogy eljött. Nekem is örömömre szolgál. Jöjjön, barátom, vigyünk egyet. Jól utazott? Igen, köszönöm, csak a por zavart. El is hiszem. Gondolom, jól elmerevedhetett néhány óra után ebben a... Hogy is nevezted? Zörgőmasina. Az igazi neve automobil. Oho. Figyel, kényelmesebb az ülésem, mint fent a nyerekben. Egyszer szaván fogom. Menjünk ott szintani. Előbb az üzlet. Ahogy jó hajtja, jön a vásárló. Nézzük meg a fegyvereket, majd aztán kocintunk. Maradj itt, Hozi. Ti gyertek velem. Első osztályú áru, igaz? Hát persze. Igyekezzünk. Az az átkozott Ibanez már itt is van. Menjünk. Uram, remélem önnél van a pénz. Jó, megnyugtatott. Vannak, akik képesek kötelezvényt adni.
Csak erre, szenyor. Mindjárt ott leszünk. Az ütőszegek nélkül mit sem érnek, nem igaz? Én az abrak közé rejtettem. Azt meg nem tudhatjuk, hogy nem találták-e meg. Ott jönnek. Itt vannak a puskák, olyanok, amilyeneket rendel. A legújabb típusú Winchester. 15 lövés, egy sorozat. Tessék, ellenőrizze nyugodtan. Ha ezekkel nem győz a forradalom, akkor semmivel. Rendben, barátom, igazán jó áll. Higgy el, ezek a legjobb. Meg vannak töltve. Ó, bocsánat. És a töltények? A másik ládában. Hé, Miguel, nézd csak meg. Na, és mi lesz a pénzzel? Hogy ne, adom. Tessék. Ez az, gracias. Akkor készülhetünk, ugye? Igen. Nem vagyok valami jól. Az a te bajod. 8-9-10. Öröm volt önnel üzletelni. Ha szüksége lenne másra is, csak tudassa. Ez az itt. A töltények? Igen, töltények. A forradalom rossz dolog. A győzelem pénzbe és életekbe kerül. De azt nem hinném, hogy meghalna az ügyét. Attól függ. Ön miért halna meg? Hogy miért halnék meg? Ahogy mondta, attól függ. Értem. Hank. Itt vagyok. Menjünk. Vagy egy másikat. Jeff! Ez nem működik! Korán örülsz, Jeff. Végül sikerült, he? Igen, végül sikerült. Hallod a fiúkat? Persze, hogy hallom. Szállj be! Jeff! Miért nem nézel a lábad elé, te barom? Figyelj, főnök! Az a kettő követett. Itt vannak. Utánunk jöttek? Nem értem. Beszélj világosan. Kicsodák? Carranza és a barátja.
Hank! Hová indulsz? Karanszájért. Egyedül? Szedd össze az embereket, 2 perc múlva itt legyenek. Neki! Te velem jössz. Gyerünk, fiúk! Fogjátok a fegyvert és kifelé! Gyerünk! Mozgás! Ébresztő! Van egy kis gond. Fel kellni gyorsan! Gyerünk, látogassuk meg Jeffet, amigo. Te menj csak oda. Én addig megnézem a fegyvereimet. Ejó. És ne feledd, hogy a pénz az enyém is. Ott az egyik!
Engem keresel? Látom, végeztél Jeff-fel, amigo. De mielőtt újra töltesz, add ide a pénzem. Mi bajod, Carasa? Minek a pisztoly? Emlékszel? Szavamat adtam, és meg is tartom. Jeff halott, és nekem nem kell a pénz. Biztos megtalálod a nadrágja zsebében. El is hiszem. Tudom, hogy állod a szavad, de én nem. Sajnálom, barátom. De meg kell, hogy öljelek. Nem tetszik ez az új játék. Nem játék. Elmondom a történet végét. De tudnod kell, hogy a cikkben, amit mutattál nekem, van egy hiba, amigo. Mi lenne az? Igazából 10-én törtem ki a börtönből, nem 20-án. Szóval te is ott voltál, mint Gomez, Thompson és Jeff. Négyen voltunk, de valójában én öltem meg a feleséged. Megállj! Nagy kár, hogy olyan gyorsan sor került rá. Micsoda teste volt az asszonyodnak, amigo. Szép éjszakánk lett volna, ha kedvesebb. Nézd csak fel a balkonra, Carasa. Valaki épp ránk szegezi a puskáját. Jó lenne tudni, hogy vajon melyikünk bőrét fogja előbb kiukasztani. Adios, amigo. Adios, gringo. Magyar hangok. Németh Kristóf, Ince József, László Zsolt, Kapácsi Miklós, Kálid Artúr, Törtei Tünde, Sipos Eszter Anna, Rosta Sándor, Varga Gábor, Gubányi György.
Magyar szöveg Csanta Véri Júlia. Szerkesztő Nevelés Zoltán. Hangmérnök Gyapjas Károly. Vágó Katona Edit. Gyártásvezető Bogdán Anikó. Szinkronrendező Vajda István. A szinkron az MTVA megbízásából a Balognik stúdióban készült.